864, take one. You began your working life as a cameraman and then as a documentary filmmaker during the Stalin period. And lots of people think that must have been a very bad time to be a filmmaker, but perhaps wasn't it in some ways exciting? Tehát filmes karrierjét, mint operatőr kezdte a Sztálin időszakban, ezen kívül dokumentumfilmeket is készített. Sokan azt gondolnák, hogy az időszak valószínűleg nehéz volt egy kezdő filmesnek, vagy vajon izgalmas is volt egyúttal? Mondan erről valamit? Hát persze, hogy izgalmas volt. Azért volt izgalmas, mert akkoriban még nagyon sokan azt hittük, hogy ez a társadalmi rendszer, ez valamit jelent. Ma már azóta tudjuk, hogy hát rengeteg illúzió volt benne. Azokban a periódusokban készített híradók és dokumentumfilmek, ezek nem valódiak. Ha most utólag nézzük őket, az mind hazugság volt. Úgyhogy ha abból akarnánk megítélni a korszakot, akkor nem lehetne megítélni. Készítettem parasztok között, szövetkezeti parasztok között filmeket, akik, amikor a kamera elé kerültek, akkor föl kellett öltözzenek ünneplőbe is. Úgy kellett megjelenjenek. A körülményeket, azokat helyreigazítottuk, hogy finom legyek. Akkoriban a magyar mezőgazdaság a legnagyobb válságát élte. A nép lényegében éhezett, vagy majdnem éhezett, illetőleg hát nagyon nehezen élt. De mi akkor is azt mondtuk el, hogy amit szerettünk volna. Hát ez az optimizmusnak nevezett emberi csalás egyik változata volt. Hogy tanulságos-e? Gondolom, igen. Most utólag végig gondolom, nagyon tanulságos volt. Hogy ilyesmit el lehet kerülni egy társadalom életében, én reménykedem benne, hogy el lehet kerülni. Bár az emberiség múltja egyáltalán nem biztosíték arra, hogy ezt el lehet kerülni, mert amióta él az emberisége. Hát ezek a hamisítások, gyilkosságok és egyebek, ezek permanensen megmaradnak. Was there any genuine belief amongst yourself and other filmmakers at the time that you were creating a genuinely new culture for a new man? Hitte abban is. Hát igen. Én nagyjából értettem, igen. Hát egy darabig hittem, igen, persze. Darabig hittem, hiszen a 45 előtti világban is éltem már. Én akkor viszonylag felnőtt voltam, tehát 23 éves voltam. Egyetemet végeztem, jogot és néprajzot. Na most az egy olyan társadalom volt, ami majdnem középkori jellegű volt. Ennek következtében minden változásban hittünk, és azt hittük, hogy a változásért mindent megcsinálhatunk, vagy minden megengedhető a változásért. De hát aztán kiderül, hogy minden nem engedhető meg, mert a szabadság hiánya, ami párosul egy permanens hazugsággal, az visszahat a társadalomra. 865, take one. Okay. After the Stalin period was over, did you feel self-consciously as a filmmaker that one of your jobs was to push forward the frontiers of what could be discussed politically in the open, in public? Tehát a sztálinista időszak után, mint filmrendező úgy érezte, hogy kötelessége azokat a határokat kitolni, amit a politikai rendszer megszab. Hát azt hiszem, hogy ez nem csak erre a rendszerre vonatkozik, valószínűleg mindenütt erről van szó. De hát Kelet-Európában a kultúra és a művészet nagyon össze van kötve politikával. Hát ez évszázados hagyomány. Hát az természetes, hogy az ember sosem nyugszik bele a létezőbe, hanem mindig megpróbál keresztül lépni a falakon. Igen, ez valószínűleg nem csak az enyém, hanem valamennyiünk kötelessége. Some people in the West think it's a paradox that a state-financed film industry
is able to make good, great films. How do you explain this? Sokan úgy gondolják Nyugat-Európában, hogy ez egy paradox helyzet, hogy az állam finanszírozza és támogatja a filmkészítést és a kultúrát, és ezzel egy időben mégis kiemelkedő alkotások születhetnek. Hogyan magyarázza meg ezt a helyzetet? Hát ez egy furcsa állam. Ugye tudni kell, hogy ez egy redistribúciós állam. Ugye a munkabért nem fizeti ki senkinek. Igazában, tehát nem 100%-ig fizeti ki a munkákat, hanem visszatart belőle pénzt, hogy különböző közösségi dolgokat finanszírozzon. Nem az állam támogat minket, ez az én pénzem, mert engem nem fizetnek ki. Az enyém, a munkásoké, valószínűleg az állam képviselőinek talán van egy kis lelkiismeretfordulás emiatt, és ezért szoktak támogatni olyat is, amit talán hivatalosan nem is támogatnának. 866, take 1. Some of your films, like The Red and the White, could be interpreted as a sort of almost a parody of the Stalinist collectivist ideals, because it seems to show a sort of destructivist collectivist frenzy where no individual can survive, there's no right or wrong. Would that be a fair reading of a film like that? Néhány filmje, mint például a Vörös és Fehér, úgy is magyarázható, mint a sztálinista időszaknak egy paródiája, amikor az individuumot elnyomták és a kollektivizmust segítették elő. Ez valóban így van? Magyarázhatók ezek a filmek így? Hát valószínűleg mindenki úgy magyaráz egy akármit, egy filmet is, ahogy éppen a pszichéje erre vezeti. Hát igen, valószínűleg ez a magyarázat is érvényes benne. Hát ugye ez, Csillagosok, katonák, ez igen, tulajdonképpen elég szomorú film emiatt. Do you feel you can maintain your integrity as a filmmaker here in a country, in a system like this, compared to someone working in the West? Gondolja, meg tudja tartani az integritását egy ilyen berendezkedési országban, hogyha például összehasonlítja a lehetőségeit egy Nyugat-Európában élő művésszel? Hát egy filmesnek ilyen kérdést nem lehet föltenni. Nyugat-Európában is másképpen próbálják megőrizni az integritásukat, ott másképpen befolyásolja a kollégákat a társadalom. Itt valószínűleg nem annyira pénzzel, hanem politikailag vagy egyéb módon. Azért a nyugati kollégákat elsősorban a gazdasági nyomás befolyásolja, hogy integritást kell őrizni egy filmesnek, ezt én nem tudom, lehetséges, hogy így van. Mi néhányan magyarok azzal vagyunk megverve, hogy ezt tényleg megpróbáljuk megvalósítani, ezt az integritást, de ez nem biztos, hogy a filmszakmában jó.